A Krisna völgyi szerzetesek után egy olyan személyiséget van alkalmam most bemutatni önöknek, akit kérem, nagy figyelemmel hallgassanak. Tiszta gondolatai alkalmasak arra, hogy mindazokat a rossz szokásokat, amelyekkel már évek óta küzdünk, de nem tudjuk megváltoztatni, az ő gondolatainak a hatására módunkban állhat. Kérem önöket, fogadják sok szeretettel Srila Sivaram Swami Maharajot. Hare Krishna, jó estét, kedves vendégeknek! Szeretnék megköszönni, hogy ez az esti műsorra ide mindenki eljött, részt venni erre a Hare Krishna fesztiválra, vagy indiai fesztiválra. Itt egy pár szóval szeretném megmagyarázni, hogy mi a alapvető elvek a zene, dallamok, tánc, ez a pantomim, amit látok, hallatok, és azon kívül, hát hogy mi az alapja ennek a Krishna tudati mozgalomnak. 11 éve, 91-92, a 91-ben pont ebbe a terembe adtunk hasonló programot, hasonló előadást, és akkor volt Hare Krishna Fesztivál, mint máma, tele volt itt a terem, és ami egyházunk itten Magyarországon 1989 óta próbál másoknak átadni Krishna tudatot. Sokan kérdezik, ez a Krishna tudat, ez valami indiai vallás. Annak a válasza nem. Vallás nem indiai, nem keleti, nem nyugati, nem keresztény, nem hindu. Vallás mit jelent? Dharmanta Saksat Bhagavad Paritam. Szanszkrit nyelvben azt jelenti, hogy vallás Istennek a törvénye. Istennek a törvénye nem indiai, Istennek a törvénye nem magyar, nem zsidó, nem keresztény. Istennek a törvénye, hát egy nagyon jó szó, katolikus, jelenti, hogy univerzális. Ugyanúgy, mint gravitáció, Istennek a törvénye. Gravitáció ugyanaz Indiában, mint Magyarországon, keleten, észak, dél. Nem lehet mondani, hogy a gravitáció, amik a keresztényeket húzza, az egy keresztény gravitáció, és a zsidóknak az egy zsidó gravitáció, és egy iszlám gravitáció. Nem. Istennek a törvénye az egy. Ugyanúgy Krishna tudat nem egy indiai vallás, hanem inkább az a transzendentális tudás, amely lehet találni mindegyik vallásba. Közös mindegyik vallásba. Többé, kevésbé, és ebben a pantomimban próbáltuk hát minden vallásnak az első leckéjét bemutatni. Ki vagyok én? Bengali nyelvben ez úgy van mondva, hogy ki ami. Ez nyilvánosan egy elég fontos kérdés mindenkinek, hogy én nem tudom, hogy én ki vagyok, akkor hát komoly problémáim vannak, vagy legalább azt kellene tudni. És nem az, hogy te most
magyar vagy, férfi vagy, nő vagy, fiatal, idős, egyetemista, ahol dolgozol, mi a neved, ezen túl ki vagy? Ebbe hiszünk? Nem, itt nem hitről van szó, mi a krisnásoknak a hitte. Itt inkább lelki tudományról van szó. És ki vagyunk mi? Hát itten egyik verset ebbe a pantomimba a Bhagavad Gita-ból volt idézve. Bhagavad Gita az a Krishna hívőknek a alapi lelki szentírása. Mint mondjuk keresztényeknek a Biblia. Több mint 5000 éves. Inkább úgy mondom, hogy 5000 éve volt leírva. Megint nem lehet mondani, hogy szentírásnak van valami korja, mert szentírás az transzendentális tudomány az Istentől jön, és ugyanúgy, mint Isten örök, az ő utasítása, az ő szava is örök. Bhagavad Gita örök, Biblia örök, Korán örök. Lehet, hogy van, amikor megnyilvánult mielőttünk, 5000 éve, 2000 éve, de az nem jelenti, hogy csak akkor kezdődött meg. Örökké létezik. Szóval itten Bhagavad Gita-nak első leckéje, Dehinosmin Jathadehi, Komaram Jóvaram Gyara. Megérteni, hogy ki vagyok én. Általában, amikor mondom, ki vagyok én, így csinálunk, és érintjük ezt a testet, de Krishna kihív minket, és mondja, hát igazából ez a test vagy, gondolj jól meg. Komara, Jóvara, Gyara, a tested mindig változik. Te mindig változol. Egy változó lény vagy. Mi az az állandó dolog? Mi az az állandóság? Az, ami nem változik senkivel. Amikor kicsi voltunk, amikor felnőtt vagyunk, amikor öregebb emberek vagyunk, a testünk változik, az elménk változik, másképp gondolkodunk, de van valami, ami állandó. Ami mondom, hogy én ugyanaz a személy vagyok. De mi az? És ki az? A Jayatén, a Vijati Vákadácsin. Itten Krishna magyarázza, hogy az, ami nem változik, az vagyunk mi. És mi az, ami nem változik ebbe a testbe? Hát Bhagavad Gita magyarázza, hogy egy transzendentális lelki cikra, amit hívhatunk, mint a lélek, ez vagyunk mi. Transzendentális, mert transzendentális ehhez a világhoz, időhöz, anyaghoz, mindaféle körülmények, változosság, amiben találunk magunkat itten. Látjuk, hogy minden változik körülöttünk, a testünk változik, de valami van ebbe a testbe, azt tudja mondani, én ugyanaz a személy vagyok, aki volt 40 éve. Mert független, hogy mi más változik, én nem változok. Tehát Hádihantara Praktiya. És ugyanúgy, amikor ez a test elpusztul, el fog pusztulni ez a lélek? Nem. A lélek folytatódik. Miért? Hát mert ez az élet, ez a testváltozás, ez is lehet mondani, ez is mindegy pusztulás a testnek. Gyerektest meghal, és jön egy felnőtt test meghal, egy öreg test meghal, és akkor, tehát Hádihantara Praktiya, akkor megint csak egy új test. De mi maradunk egy állandó élőlény. Szóval a kezdőpont, ki vagyunk. Erről most nem kereszténységről van szó, ez nem hinduizmusról van szó, nem buddhizmusról van szó, ez arról van szó, hogy ki vagyunk mi. És azért ez egy közös tudomány, ami mindegyik vallásban ott van, hogy mi külön vagyunk ettől a testtől. És hogyha értjük, hogy ki vagyunk, akkor nekünk jól meg kell tanulmányozni, hát én mit csinálok ebben a világban? De az ígéretem. Mit jelent az az ígéret? Ugye? Ahogy a kezdőponttól lehet látni, hogy én lélek vagyok, ez minden. De látom, hogy független, hogy mennyire más családunk, ország, ház, kocsi,
másféle dologgal próbáljuk erősíteni az azonosságunkat, egyedül nem tudunk létezni. Akarunk mindig egy biztos helyzetet. És amikor ezek a dolgok elvesznek, bhaya vitya, akkor félünk. És ettől jön a félelem. Félelem ezt jelenti, hogy elvesztjük azokat a dolgokat, amivel viszonyozzuk a mi helyzetünket. És pont mindenki fél ebbe a világban miért? Mert inkább, hogy azonosítjuk magunkat a lelki helyzetünkbe, azonosítjuk magunkat anyagi dolgokkal. Azért halacska. Mi az a hal? Kiviszed a halat a vízből, képes boldog lenni. Nem baj, hogy milyenféle jó lehetőséget adsz neki, mert nem a természetes otthonában van, tóba, a tengerbe, akkor mind a világnak a kényelmével mindig meg fog halni. Ugyanúgy mi is mindegy haldokló helyzetben vagyunk. Még hogyha 10-szer annyi kocsi van most van, mint 10 évben, legalább Budapesten annyi van, 10-szer boldog lettünk. Mindenki jobban örül, most nem többet lehet dolgozni, mindenki jobban érzi magát avval, hogy kényelmesebben élünk, több lehet, nagyobb lehet, gyorsabb dolgok lehetnek. Nem. A tény az, hogy nem. Még mindig Magyarországon világnak egyik legmagasabb százalék öngyilkossága van. Miért? Miért nem csökkent? És miért megy fölfelé? Alkoholizmus nem fölfelé. Ugye kábítószerezés fölfelé. Miért? Mert valami mesterséges dologban kell keresni azt a boldogságot, mert saját magunkban nem tudjuk megtalálni, mert elfelejtettük, hogy ki vagyunk. Amikor megértjük, hogy igen, én lélek vagyok, és akkor mivel tudok viszonyulni? Jó, hát hogyha egy kis cikra vagyok, akkor mivel viszonyulunk? Igen, itten ez a pantomim magyarázat, hogy a mi eredeti azonosságunk, hogy mi Istennek a szolgája vagyunk. Nem mindenki akar szolga lenni. Vagy még hogyha nem is akarunk szolga lenni, úgyis az vagyunk. Vagy szolga, vagy rabszolga. Egy-kettő dolog. Országunknak a szolgája vagyunk, ugye adót kell fizetni, szereted, nem szereted, be kell fizetni. A munkahelyen ottan kell a főnöket szolgáljuk, mert ugye ottan dolgozunk, ő fizet minket, otthon szolga vagyunk a családnak, a kutyát sétáltatjuk, a kutyának vagyunk szolgája, a saját érzékünknek és elménknek vagyunk a szolgája, mindig szolgálunk. De még mindenvel a szolgálattal vagyunk kielégedve. Miért? Mert nem elégíti ki ezeket a dolgokat a lélek. Ezek mind anyagi dolgok. Inkább nekünk el kell kezdeni és visszalépni, hogyha én nem vagyok ez a test, és hogyha én egy lélek vagyok, akkor mi az igazi kapcsolatom ebben a világgal, és nem is csak a világgal, hanem a világnak a forrásával, a világnak a teremtőjével, Istennel. És amikor abban elkezdjük, hogy Nitya Krishnadász, mindenki örök szolgálja Istennek, akkor van egy megfelelő azonosságunk, és akkor lehet kérdezni, na most hova fogok menni? Mert többé-kevésbé modern világ. Nem tudom mondani, hogy nyugati világ, és azért nem akarom mondani, hogy ez egy indiai vallás. Meggondoljátok, hogy Indiában jobb lelki gyakorlatot, szigorúabbak emberek, mint itt a Magyarországon, vagy Amerikában, vagy valahol. Ott is ugyanannyira illúzióban vannak emberek, mint mindenhol máshol. Hogyha volt egy kiváló lelki kultúrája Indiának, és volt, azt már nagyon régen elhanyagolták, és ők is fordították az arcukat az anyag felé, és elfelejtették a saját hagyományokat. Szóval ez egy modern, nemzetközi szimptoma, nemzetközi dolog. És mi az a nemzetközi dolog? Hogy mindenki el van merülve, hogy fognak menni ebbe a világba kezdőponttól a végpontig. Megszületünk attól, hogy meghalunk. Milyen nagy kocsiban, milyen nagy kényelemben, milyen nagy házban, milyen szép öltönyben, ruhában, testben, kivel, mivel.
Nem azt érdekli inkább, hogy hova megyünk, hanem hogy megyünk. De most ez nem józan embereknek a terve. Hogyha én el akarok menni Szegedről Budapestre, akkor a fő dolog, hogy én elérem a célomra. Hogyha én értem, hogy én lélek vagyok, Istennek a szolgája, és valahogy bekeveredtem ebbe a világba, akkor hadd menjek vissza, ahonnét jöttem, eredetileg Istenhez. Hogyha most egy kicsi kocsival megyek, egy nagy kocsival, a lényeg, hogy elérem a célt. Nem, hogy csak, mint kutyák, ugye a farkukat futnak a farkuk után, de nem mennek sehová. Ugyanúgy mi is vezetünk jobbra-balra, annyira elmerünk, hogy milyen kocsim van, hogy már nem érdekel, hogy hova vezetek a kocsival. Ez nem igazi civilizáció. Szóval a civilizáció az, hogy hova megyünk, és nekünk meg kell kérdezni, hova megyünk, ki vagyok én, mit csinálok itt, és mi ennek az életnek a célja. Életnek a célja gazdag lenni, életnek a célja valami vallást elfogadni, életnek a célja jól oktatni, de mi fog történni, amikor meghal? Ezek a dolgok segítenek? Akkor tudom mondani, hogy én most elértem a célomat. De mrityuszárva harassávam? Krishna magyarázza, amikor jön a halál, akkor mindent elvesztünk. És mi marad? Azok a dolgok maradnak, amik örökök, amik maradnak. A lélek marad, és a léleknek a cselekvése maradnak. Szlapamapi asszadharmasya, trájtémahatóbaját. Szóval még hogyha elindulok erre az útra, és véletlenül nem is érem el az utat, de legalább, hogyha félútra megyek, elértem Kecskemétre, akkor a következő életemben akkor kezdhetem Kecskemétről, és folytatom az utat. De hogyha csak körül vezetek, és még itt maradok Szegeden, akkor mit folytatom? Szóval így védikus szentírás magyarázza, hogy utista, nekünk fel kell ébredni. Mindezek a másféle azonosságok, hamis azonosság, ami ragad hozzánk. Ezeket oldalra kell venni, és látjuk, hogy mi az igazi valóság. És a valóság ezzel kezdődik, hogy van más, mint csak anyag. Van a lélek. Ez a test, ez nem csak valami biológiai szer. Ez nem csak atomok. Szükséges, hogy ezekben az atomokban van valami, ami ad tudatot. Vannak nagyon alapvető dolgok ebben a világban, amik megmagyarázhatatlanul, mint mondjuk idő. Mindenkinek van óra, sajnos nekem nincs óra, de mindenkinek van egy óra. Megkérdezem, hány óra van. Meg tudjuk mondani, most ennyi van. De mi az idő? Mindenkinek van órája, tud megmagyarázni, hogy mi az idő. Ugyanúgy ez anyag, ez is anyag. De miért beszél ez az anyag, és miért nem beszél ez az anyag? Miért tudatos ez az anyag, és honnét jön a tudat? Anyagból nem jön tudat, mert anyag tudatlan. Független, hogy mennyire keverünk össze, tudatlan dolgot sose nem lesz tudatos. Mi az a tudat? Ez a tudat, ez a léleknek a jellemző tulajdonsága. És nekünk láthatjuk ezt a dolgot. Ez nyilvános, mert mindenhol van élet. És akkor ez egy nagyon felébresztő dolog. Kell nekünk ehhez felébredni, hogy igen, mindenhol van az élet, de ugyanakkor minden életet úgy közelítem meg, mindez csak valamiféle anyag, valami átmeneti dolog az én boldogságomnak, én érzék kielégítésének. Így van kifejezve. És végre boldog leszek? Nem. Szóval mi Krishna tudat? Krishna tudat az a transzendentális tudás, az a lelki folyamat, ami próbál mindenkit. Független, hogy milyen vallású, mint én zsidó vagyok, itt vannak keresztények, annyiféle más személyek, akik komolyan akarják venni azt a lelki tudományt, hogy magukat megismerni, ezt a világot megismerni, Istent, és a megfelelő út, ami vezet ki ebből a világból, Isten felé. Ezt én most nagyon röviden megmagyaráztam. Lent fogjátok találni, hogy vannak
nagyon-nagyon sok könyv. Itten van egy képe, a alapítója, a Krishna tudati mozdalomnak, ő Isten kegyelme és Szibaktivedanta Swami Prabhupád. Ő 70 éves korában jött Amerikába, és 12 év alatt utazott a világon körül arra, hogy elkezdje ezt a Krishna tudati mozdalmat. Ugyanakkor nem csak 108 templomot és több 10 000 tanítványt avatott be, de Srila Prabhupád fordította éjféltől reggel 6-ig, fordított minden nap az ős védikus szentírást angol nyelvbe, és akkor itt Magyarországon 1989-től 1996-ig ezek könyvek mind le vannak fordítva. Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. Nagyon csodálatos könyvek. Azok, akik akarják részletesen megérteni, mi ez a lelki tudomány, akkor légy szíves, nézzétek meg, és hogyha tudjátok, akkor vásároljátok meg mind a könyvek, amik itten vannak. Azok, akik nem annyira tudósok, nincs annyi időt olvasni, akkor ugyanazt az eredményt elérhető, avval, hogy énekeljük Isten szent nevét, ezt a Hare Krishna Maha Mantra. A Hare Krishna Maha Mantra, ez egy transzendentális hangvibráció. Ennek a hatása ugyanaz, mint a Bhagavad Gita-nak a szavai, felébreszt minket. Ugyanúgy, mintha valaki azt mondja, kelj fel, meg aludsz, vagy csak ránk kiabál, és nem mond semmit, eredmény ugyanaz. Ugyanúgy ez a hangvibráció, Krishnának a szent neve, Hare Krishna Maha Mantra, ez is felébreszt minket, és adja nekünk azt a tudatot, azt a látást, ahol tudjuk látni Isten és Istennek az energiát mindenhol. Ez a tudat, ez úgy van hívva, hogy Krishna tudat. És ezt mindenki tudja gyakorolni, még hogyha csak naponta 1 percet ismételitek ezt a mantrát, azt hiszem lesz majd nekünk egy kis meditáció ezután. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Akkor láthatjátok ennek az eredményét. Igazán nagyon csodálatos. Jó, köszönjük szépen, folytatjuk a műsorunkat, és remélem, hogy mindenki jól élvezi magát. Hare Krishna.